Én tőzsgyökeres debreceni vagyok, tehát nekem apai ágon már több generáció óta itt él a család, és mióta jobban bele is ástam magam Debrecen történetébe, és mindenféle idegenvezetéseket, tematikus városi sétákat tartok, egyre jobban ismerem meg a várost. És nem csak, hogy egyre jobban ismerem meg a várost, de egyre jobban is szeretem. Természetesen én is átmentem azokon a fázisokon, hogy milyen jó lenne innen elmenni, kicsit kipróbálni magam máshol, éltem külföldön, csábított a gondolat, hogy esetleg a fővárosba költözzek, de a család, ez a mag, ami nekem ezt a hátteret adja, az mindig visszahúzott. És úgy gondolom, hogy nagyon jól is tettem, hogy itt vagyok. Érdekesség, hogy én egyébként életemnek szinte az egész részét ugyanazon a helyen éltem le, és élek a mai napig is, ez Debrecen abszolút belvárosa. Tehát nekem az, hogy csörömpöl a villamos, és az behallatszik, vagy mondjuk a vasútállomáson a vonat kürtje szól, az nekem a mindennapjaimnak a része. És ezt csak azért mesélem el, mert én úgy gondolom, mint idegenvezető és turisztikai szakember, hogy Debrecen az a város, ami nem adja annyira könnyen magát. Ugye szoktuk használni ezeket a kifejezéseket, hogy cívis város, meg kálvinista Róma, de valójában, amikor én például debrecenieknek is tartom ezeket a városnéző sétákat, akkor olyan nehezen tudunk ezekre választ találni. Tehát én sem tudok igazából egy exakt választ mondani, hogy mit jelent számomra ez a cívis lét, mit jelent számomra a debreceniség, de hogyha mégis kellene mondanom valamit, akkor az azt jelenti, hogy a család, ez a város, az a büszkeség, hogy milyen gazdag hagyományokkal rendelkezik a város, hogy történelme során, annak ellenére, hogy földrajzi adottságai lévén igazából nem tudta sosem megvédeni magát a város mondjuk hatalmas hegyekkel vagy folyókkal, de a függetlenségét mégis mindig megőrizte. Itt az Alföld kellős közepén, a semmi közepén. Fontos számomra is, és az is büszkeséggel tölt el, hogy előttem kik éltek itt Debrecenben, hogy azokon az utcákon, tereken, amiken én most már több mint 40 éve nap mint nap sétálok, olyanok jártak előttem, mint Kossuth Lajos, Széchenyi, Veselényi, Ady Endre, Petőfi, Kölcsey, Fazekas, és még sorolhatnám. És a nőket még nem is említettem. És minél többet tudok meg ezekről az emberekről, az ő kötődésükről Debrecenhez, minél többet tudok meg azokról az utcákról, terekről, ahol nap mint nap járok, minél többet tudok meg azokról az épületekről, amik között én élek, annál jobban fedi fel magát nekem a város, azok a dimenziói, amiket szimplán egy egyszeri turista nem biztos, hogy észre tud venni, hogy meg tud érteni, az számomra nap mint nap folyamatosan gyarapszik, és ezzel együtt az a büszkeségem is, hogy én igen egy debreceni igazi cívis polgár vagyok, annak minden előnyével és hátrányával. Bár a hátrány az nem jó szó, de ugye bennünk van ez az egyfajta ilyen nyakas, cívis büszkeség, amit egyébként az apukám is mindig mondott, mikor én még fiatal voltam, és annyira nem is értettem. És a családhoz így a vége felé még egyszer visszatérnék, mert a munkám során az az örökség, amit én így a szüleimtől kaptam, az visszaköszön. Sajnos már ezt a szüleimmel nem tudom megbeszélni, de nagy örömmel vitatkoznék, vagy beszélgetnék velük erről, hogy nekik mit jelentett ez a cívis lét. De én úgy gondolom, hogy ahogy az apukám egy nagyon büszke cívis volt, vagy ahogy például az anyukám az irodalomhoz, a költészethez szinte egész életében kötődött, én ezt az örökséget debreceniként, cívisként, ezt adom tovább azoknak a turistáknak, érdeklődőknek, debreceni polgároknak, akikkel együtt szoktam sétálni.